Sziasztok! A videó leírásában megtaláljátok új Patreon oldalam linkjét, ahol mostantól lehetőség van a támogatásra, amennyiben úgy gondolod. Amikor meglátunk a neten egy-egy képet, sokszor csak tovább görgetünk és bele sem gondolunk abba, hogy vajon mi a története. Néha a látszólag ártatlan képeknek sötétebb és baljósabb háttere van, mint gondolnánk. Egy hétköznapi, mosolygós család boldognak tűnő fotója talán hatalmas tragédiákat rejt. A következőkben 10 látszólag átlagosnak tűnő fotót láthatsz, amelyekről nem is gondolnád, hogy milyen sötét és tragikus háttere van. Rosszkor, rossz helyen. A képen egy élénksárga pulóvert viselő férfi látható, akinek gyermeke a vállán ül. Mindketten mosolyognak, láthatóan élvezik az Omeg városbeli, észak-írországi turistáskodást, ahová Spanyolországból látogattak 1998. augusztusában. A fotó nem sokkal délután 3 óra után készült, augusztus 15-én. Az utcákon nagy volt a forgalom, és sok volt a gyalogos. A spanyol turisták mellett egy piros Vauxhall Cavalier típusú autó parkol békésen. Ám amit a fotó elkészültének pillanatában még senki sem tud, az az, hogy ebben az autóban mintegy 230 kg-nyi műtrágya alapú robbanószert rejtettek el, amely a kép elkészülte után mindössze pár másodperc múlva felrobbant. Ez egy olyan terrortámadás volt, amelyet a Real Irish Republican Army hajtott végre, ami az IRA egy leszakadt csoportja volt, és amely nem értett egyet az IRA által az év elején elfogadott tűzszünettel. A robbanásban 29 ember meghalt, 220 megsérült, a merénylet pedig világszintű felháborodást váltott ki. A képen látható férfi és gyermeke csodával határos módon túlélte a robbanást, a fotós viszont, aki ezt a híressé vált képet készítette, sajnos életét vesztette. Vulkán által elemésztve. Egy kis kempingszéken ülve, lábát maga előtt kinyújtva, ölében notesszal és tollal látható David A. Johnston, vulkanológus, aki vidám mosollyal az arcán néz tanítványa Harry Glicken fényképezőgépébe. Akkor még egyikük sem sejtette, hogy ez a kép lesz az egyik utolsó a kutatóról. Johnston és Glicken 1980. májusában a morajló Szent Helén vulkánt tanulmányozták. A fotó 1980. május 17-én készült este 7 órakor a Cold Water 2 nevű megfigyelőállomáson. Másnap, mindössze 13,5 órával később végre eljött a pillanat, amelyre Johnston várt. A vulkán kitört, és utolsó szavai, amelyeket a legközelebbi amerikai földtani intézetnek mondott rádión keresztül, a következők voltak. Vancouver, Vancouver, ez az! Hogy pontosan mi történt ezután, azt nem tudni, mivel a kutató többé nem jelentkezett, feltehetően a kitörésben vesztette életét, maradványait pedig soha nem találták meg. Glickennek aznap a vulkánt kellett volna megfigyelnie, de az utolsó pillanatban műszakot cserélt Johnstonnal, mivel Glickennek egy interjún kellett részt vennie. Johnston halálának hírét hallva Glicken teljesen összetört, és csatlakozott a helikopterek személyzetéhez, akik megpróbálták megtalálni Johnstont. A kitörésnek egyébként nem csak Johnston, de Robert Landsberg fotós is áldozatul esett. Az ő holttestét megtalálták, alatta pedig fényképezőgépét, amit saját testével védett meg. Ő készítette a vulkán kitöréséről ezeket a képeket, amelyek akkoriban mérföldkőnek számítottak, hiszen korábban sosem készült még ennél közelebbi kép egy kitörésről. A sors furcsa fintora pedig, hogy Glicken évekkel később egy másik vulkánkitörés következtében halt meg Japánban. Még hátra van 8 történet, ám előtte arra kérnélek, hogyha tetszik neked a tartalom, amit látsz, mindenképpen iratkozz fel a csatornámra, így te sem maradsz le a következő videókról. Köszönöm!
Fekete medve az erdőben. A képen egy 300 kilós fekete medve látható, amely körülbelül 30 méterre van a fotóstól egy kidőlt fatörzs mögött, és úgy tűnik, hogy követi őt. A képet Darsh Patel, a Rutgers Egyetem 22 éves hallgatója készítette telefonjával 2014. szeptember 21-én, aki úgy döntött, hogy 4 egyetemi társával együtt túrázni megy a West Milfordi Apshawa rezervátumba. Minden rendben is ment addig, amíg nem találkoztak a medvével, aki üldözőbe vette őket. Amikor már csak 15 méterre volt tőlük az állat, úgy döntöttek, hogy szétválnak. Amikor később újra találkoztak, egyikük hiányzott. Patel holttestét 4, más források szerint 2 órával azután találták meg, hogy a rendőrség a helyszínre érkezett. A medve, akit pillanatokkal korábban lefotózott, szétmarcangolta. A rendőrség a holttest közelében találta az állatot, akit agyonlőttek. A fiú telefonja is előkerült, rajta a medve fogainak harapásnyomaival, és ezzel a vészjósló fotóval. Házi buli a mészárlás után. 2011. július 16-án készült ez az elmosódott fotó, amelyen 2 tinédzser látható. A jobboldali fiú egy narancssárga poharat tart a fényképezőgép felé. A kép egy házi bulin készült nem sokkal azután, hogy a poharat tartó fiú, a 17 éves Tyler Hadley extazi hatása alatt megölte saját szüleit, Blake és Mary Jo Hadleyt egy karmos kalapáccsal. Holttestük törölközőkbe csavarva és mindenféle holmit rájuk dobálva a ház emeletén hevert, miközben a földszinten tombolt a buli. Tyler 10 éves kora óta mondogatta, hogy megöli a szüleit, és mindig dühöngött, ha azok megbüntették, vagy érvényesítették szülői akaratukat. Végül a gyilkosságuk napján barátainak megígérte az évszázad buliját. Délben azt írta a Facebook oldalára, hogy buli a bölcsőmben, ma este, talán. Az osztálytársai nem hittek neki, mivel a szülei köztudottan szigorúak voltak. Este 8-kor azonban ismét posztolt. Buli a házamnál. A buli alatt Tyler állítólag több embernek is elmondta, hogy mit tett. Később barátjával, Michael Mendellel egy rövid sétára ment, ami alatt bevallotta neki szörnyű tettét. Miután visszatértek a buliba, Michael felfedezte a szülők holttestét a hálószobában. Érthetetlen, de Michael nem hagyta el azonnal a partit, továbbra is órákat töltött Tylerrel, ami alatt a hírhedt selfit is készítették. 4 órával később aztán a barát elhagyta a partit, és értesítette a rendőrséget. Hadleyt másnap kora reggel letartóztatták, végül életfogytig tartó börtönbüntetésre ítélték a szabadlábra helyezés lehetősége nélkül. Tettét csak később bánta meg, eleinte azonban a börtönben autogramokat osztogatott rabtársainak. Ilyenkor nem saját nevét, hanem önmaga által választott becenevét írta, Hammer Boy, azaz kalapács fiú. A házat, ahol a Hadley család lakott, 2015-ben lebontották. Holland lányok Panamában. 2 fiatal lány pózol egy selfie kedvéért, mögöttük vad, ám mégis szép panamai táj. A 2 lány, Chris Kremers és Lisanne Frohn, holland utazók, akik az El Pianista ösvényen túráztak. Április 1-én délelőtt 11 órakor indultak túrájukra, ám sajnos 2-án már nem jelentek meg egy találkozón, és a lányok szülei sem kapták meg a korábban naponta küldött SMS-eket tőlük. 4 nap múlva, 6-án a szülők megérkeztek Panamába, ahol a rendőrséggel együtt 10 napon át fésülték át az erdőt, ahol a lányok utoljára tartózkodhattak, ám nem bukkantak a nyomaikra. 10 héttel később egy nő egy kék hátizsákra bukkant, amelyet leadott a rendőrségen. Kiderült, hogy a hátizsák Frohné volt, és benne voltak a személyes holmiai, köztük egy fényképezőgép és mindkét lány telefonja. A telefonokat átvizsgálva kiderült, hogy a lányok órákkal feltételezhető eltűnésük időpontját követően tárcsázták a segélyhívó számát, ám a térerő hiánya miatt ezek a hívások sikertelenek voltak.
Front telefonja végül április 4-én lemerült, Kremers telefonját pedig 5-e és 11-e között időszakosan bekapcsolták, ám minden alkalommal rossz PIN kódot adtak meg, vagy egyáltalán nem adtak meg semmilyen PIN kódot. Az átvizsgált fényképezőgépen 90 vakus fénykép készült hajnali 1 és 4 óra között, teljes sötétségben, mélyen a dzsungelben. 2 hónappal a hátizsák felfedezése után egy medencét és egy csizmában lévő lábfejet találtak, valamint más maradványokat. A DNS vizsgálatok megerősítették, hogy Chris Kremers és Lisanne Froon maradványairól van szó. Hogy mi történt velük pontosan, ki volt gyilkosuk, az máig rejtély. A végzetes túra. A képen egy férfi buldorezik a kaliforniai Spring Trail nevű ösvényen. A bulderezés nem más, mint a kisebb magasságokban történő, biztosítás nélküli sziklafalmászás. A férfi mögött a sziklákon vörös szín villan. Sailor Gilliams haja, a lányé, aki a barátjával, Brandon Vegával egy késő délutáni túrára indult. Felszereléseik, amelyeket magukkal vittek, nem bizonyultak elegendőnek, így amikor sötétedett, mobiltelefonjukat használták az ösvény megvilágítására, ami nem adott kellő fényt, és végül megcsúsztak. Vegának a karja sérült meg, a lánynak viszont mindkét bokája és a csuklója eltört. A férfi segítségért indult, de megcsúszott egy sziklaperemen, és 6-9 métert zuhant, majd belehalt sérüléseibe. Gilliams így egyedül maradt. Egész éjjel ott feküdt, míg végül a bulderező férfiak felfedezték a sziklákon fekvő lányt, aki nem reagált. Hívták a mentőszolgálatot, akik végül a nőt helikopterrel kórházba szállították, ahol szerencsésen felépült sérüléseiből. A híressé vált kép még akkor készült, amikor a lányra nem bukkantak rá. Puszta véletlen, hogy rajta volt a felvételen, és csak később fedezték fel rajta. Lépcső a mennybe. Dylan Pua éppen Wayanében élő nagymamáját látogatta meg Hawaiin, Oahu szigetén. Tervei között szerepelt, hogy túrázik egyet a Haiku lépcsőn, más néven a Starway to Heaven nevű túra útvonalon, amely egy meredek, 3922 lépcsőfokból álló hosszú ösvény. Ez a szakasz 1987 óta le volt zárva a nyilvánosság elől, így akit túrázás közben rajta kaptak, az birtokháborítást követett el. Így nagymamája óva intette ettől, mondván, hogy ha elkapják, lecsukják. A fiú nagyon várhatta a túrát, mivel a Facebook oldalára több alkalommal is posztolta, hogy hova készül. 5 nappal a túra előtt még csak utalt rá. Oahu, légy jó hozzám és mutasd meg kalandos oldalad. 1 nappal előtte viszont már konkrétan megjelölte a célt. Starway to Heaven. Holnap végigmegyek ezen az őrült túrán. Kívánjatok nekem szerencsét. E poszt alatt számos aggódó ismerőse hívta fel a figyelmét arra, hogy tilos a belépés oda, és megbírságolhatják érte, ráadásul azt is leírták neki, hogy a hónap elején volt a területen földcsúszamlás, ami miatt jó pár lépcső nincs már a helyén. Erre ő válaszként annyit írt, hogy tud ezekről, de ő egy másik utat választ, és hogy óvatos lesz. Aztán élete utolsó Facebook posztja február 26-án délután 4 óra 34 perckor került ki. És a túra elkezdődött. Ezek a posztok Dylan Facebook oldalán a mai napig nyilvánosak és megtekinthetők. Másnap, 2015. február 27-én felszállt egy buszra, és elindult a tiltott túra helyszínére, ahol végül megkezdte a csodás Hawaii tájon való kirándulást. Dylan egy ideig küldött nagymamájának fotókat is a tájról és magáról, amelyeket a telefonjával készített, majd egyszer csak elmaradtak a képek. A fiúnak nyoma veszett, és soha többé nem látták. Eltűnése után a család alaposan áttanulmányozta a fotókat, amelyeket a nagymama kapott. Bár meglehetősen nehéz kiszúrni, az egyik képen távol a háttérben egy férfi látható. Az embernek olyan benyomása van, mintha rejtőzködni próbálna, bár mások szerint követte Dylant.
Mivel a képen a férfi meglehetősen távol van, nem tudni, hogy Dylan egyáltalán tudatában volt-e a férfi jelenlétének a kép elkészültekor. A fiú családja a nyilvánosság segítségét kérte, hogyha valaki felismeri a férfit, az jelentkezzen. Az eltűnést követő hétfőn 2 túrázó jelentette, hogy segélykiáltásokat hallott a területről, így a fiú keresése március 3-án is folytatódott, de sikertelenül. A mai napig sem őt, sem a maradványait nem találták meg, így továbbra is rejtély, hogy mi történt vele. No meg, hogy ki a rejtélyes férfi a fotón. A piros inges lány. A 18 éves Jolly Kellen egy túlméretezett piros ingben áll egy meredek sziklafal tetején, és éppen fotózza az alabamai gyönyörű látképet. Épp az imént érkeztek erre a festői helyre ex-barátjával, a 20 éves Lauren Bannerrel. Több képet is készítettek a kirándulás alatt, amelyek közül párat a fiú azonnal fel is töltött Instagram oldalára, ahol egyébként a mai napig megtekinthetők az eredeti posztok és fotók. Ám akkor még senki sem tudta, hogy mire ez a kép eljut az oldal követőihez. A lány már halott. Másodpercekkel e fotó feltöltése után Lauren kétszer fejbe lőtte a lányt egy 22-es kaliberű Ruger Bearcat revolverrel, majd ledobta a holttestét a sziklafalról. Nem sokkal később felhívta a rendőrséget és feladta magát. A pár 10 hónapig járt, mielőtt Jolly szakított Laurennel. A szakítás oka a férfi féltékenysége volt, aki megtiltotta a lánynak, hogy találkozgasson a barátaival. A szakítás ellenére 2 hónapon át továbbra is rendszeresen tartották egymással a kapcsolatot, és úgy tűnt, minden rendben van köztük. Még egy közös kutyájuk is volt, amelyet a fiú házánál helyeztek el. Jolly végül randizni kezdett egy másik fiúval, és talán ez volt az a pont, amelyet az ex-barát már nem tudott elviselni. A lány továbbra is jóban akart maradni Bannerrel, így elfogadta meghívását a kirándulásra. SMS-ben azt írta egy barátnőjének, hogy a túrázás egy szimbolikus barátsági túra lesz. A fiú a kihallgatása során a rendőröknek azt vallotta, hogy a gyilkosság után saját magával is végezni akart, ám végül, talán gyávaságból meggondolta magát. Lauren Bannert végül 52 év börtönbüntetésre ítélték. Gyilkosság a mézes heteken. A képen egy búvár pózol az ausztráliai Queensland gyönyörű óceánjában. Mögöttük egy merev, hasonfekvő alak fekszik az óceán fenekén. Csak később derül ki, hogy ő Tina Watson, akit a férje gyilkolt meg másodpercekkel korábban. Tina a férjével, Gabe-bel Queenslandbe utazott nászútra. Halála napján úgy döntöttek, hogy lemerülnek az SS Yongala népszerű és kihívást jelentő roncsához. Mindketten alulképzettek voltak egy ilyen merüléshez, a búvártársaság javasolta is, hogy szakképzett vezetővel merüljenek, ám ezt ők elutasították. A merülés során Tina bajba került és közel 30 méter mélyre süllyedt az óceán fenekére. Gabe azt állította, hogy megpróbálta megmenteni a feleségét, de valamiféle probléma volt a fülével, emiatt nem tudott elég mélyre merülni ahhoz, hogy segítsen rajta. Amikor a szerencsétlen lányt végül kimentették, 40 percen át próbálták újraéleszteni, sikertelenül. A Gabe által tett ellentmondásos nyilatkozatok és az a tény, hogy a házasságuk előtt a férfi arra kérte Tinát, hogy növelje meg az életbiztosítását és őt tegye meg egyedüli kedvezményezettnek, mind bűncselekményre utaltak. Gabe Watson a következő években 16 féle változatát adta elő a történteknek, és végül 4,5 évnyi börtönbüntetésre ítélték, ám ezt mindössze 12 hónap letöltése után felfüggesztették. Legjobb barát a pokolból. 2015 márciusában a legjobb barátnők, a bal oldalon látható 21 éves Cheyenne Antoine és a jobb oldalon látható 18 éves Brittany Gargol éppen azelőtt készítették ezt a közös fotót, mielőtt elindultak az éjszakába a kanadai Saskatoonban. Akkor még nem sejtették, hogy ez lesz az utolsó közös képük, mert Antoine még aznap éjszaka
megöli Gargolt. Amikor a közös buli után Gargol nem tért haza, Antoine azt állította, hogy néhány bárban jártak, majd összevesztek, és ő egy ismeretlen férfival otthagyta a barátnőjét. Antoine Gargol Facebook falára is posztolt. Hol vagy? Nem hallottam felőled, remélem épségben hazaértél. Gargol holttestét végül egy férfi találta meg Saskatoon déli külvárosának Valley Road nevű országútja mellett. A nyomozást az lendítette előre, amikor a lányok utolsó közös képén felfedezték azt a fekete övet, amellyel a lányt megfojtották. Az övet ráadásul Antoine viseli a képen. Ekkor már minden figyelem ráirányult, és első számú gyanúsítottá lépett elő a gyilkossági ügyben. A nyomozás során egy szemtanú is jelentkezett, aki a rendőrségnek beszámolt róla, hogy Antoine a gyilkosság után felkereste őt, és hisztérikus állapotban bevallotta neki, hogy részegen halálra folytogatta legjobb barátnőjét egy vita során. Letartóztatása után Antoine azt mondta: soha nem bocsátom meg magamnak. Semmi, amit mondok vagy teszek, nem hozza vissza őt. Nagyon sajnálom. Ennek soha nem lett volna szabad megtörténnie. 2018. január 14-én Antoine-t emberölésért 7 év börtönbüntetésre ítélték, Brittany Gargol Facebook oldalát pedig emlékoldallá alakították. Nos, ennyi mostanra, remélem tetszett ez a kis összeállítás, még ha oly megrázó is volt némelyik történet. Mindenképpen nézd vissza a korábbi videóimat is, mert biztosan találsz köztük még számodra érdekes tartalmat. A videó alatt a leírásban megtalálod a csatorna Patreon oldalát, ahol lehetőség van a támogatásra. Ne felejts feliratkozni, hogy értesítést kapj a következő videókról. Köszönöm a figyelmeteket, sziasztok!